Nehéz év van mögöttünk. Keményen megdolgoztunk azért, hogy teljesítsük a kitűzött céljainkat, és rengeteget tanultunk. Egy családdá váltunk. És még ha mind különbözünk is, van, hogy nem értünk egyet, egy dolog mégis egyként motivál bennünket. Az ön boldog és elégedett tekintete. Többek közt ezért is ébredünk már kora reggel, hogy ön egy jó kávéval és egy baráti mosollyal kezdhesse a napot. Vagy maradunk tovább, ha nem tud dönteni a termékek közül. Nem számít Szlovákián belül, hol él. Ezt a pozitív energiát webshopunk és kiváló munkatársaink segítségével, néhány kattintással házhoz is szállítjuk. Az év ezen szakaszában szeretnénk megköszönni a hozzánk való hűségét, és hogy hisz bennünk. Az ön folyamatos jelenléte és derűs mosolya az, amely erősebbé tesz bennünket, és amely által merünk még nagyobbat álmodni.